Az első és legfontosabb az a légzés. Persze lélegezni mindenki tud, de egy énekesnek a helyes légzés az az úgynevezett mély vagy hasi légzés. Ez az elnevezés egy kicsit helytelen, mert a hasunkban már nincs tüdőnk, de a dolog azt próbálja magyarázni, hogy egészen mélyre kell venni a levegőt a tüdőnkben. Az ember általában ilyen felületesen lélegzik, kb. Csak így idáig veszi a levegőt, és sokszor látni, hogy embereknek még a válla is emelkedik vele. Az énekléshez ennyi levegő mennyiség nem elég. Ahhoz, hogy hosszú sorokat vagy hosszú kitartott hangokat el tudjunk énekelni, ahhoz sok-sok levegőre van szükségünk. Ezt a sok levegőt akkor tudjuk elérni, hogyha az egész kapacitását megtöltjük a tüdőnknek. A hasi légzést megtanulni nem egy bonyolult dolog, igazából csak koncentrálni kell, hogy minél inkább lefelé irányítsd ezt a levegővételt a tüdőd legaljáig. Úgy képzeld el, mint amikor fogsz egy poharat, elkezded beletölteni a kancsóból a vizet, és az ugye a legaljától tölti meg. Nem csak innen tölti meg, vagy ilyesmi, hanem a legaljától, mert ez így működik. Az énekléshez is erre van szükség, hogy a tüdőt a legaljától telítsük meg. Ha megállsz egy helyben egyenesen, esetleg le is feküdhetsz az ágyra vagy a kanapéra, akkor is láthatod a hasadnak a mozgását, vagy sokan még azt szokták ajánlani, hogy állj meg egyenesen és derékból dőlj előre, mert ahogy összepréseljük a hasunkat, még inkább erőteljesen érezhető az a tágulás, ami itt a derekunk környékén végbe megy, hogyha jól vettük ezt a bizonyos mély levegőt. Lehet természetesen a tüdőkapacitást is edzeni. Fogod magad, leülsz, fogod a telefonodon a stopper applikációt, és veszel egy mély levegőt, és utána elkezdesz kiadni egy nagyon puha S hangzót. Azért kell, hogy puha legyen, mert nem akarod, hogy ez hangos vagy erős legyen, vagy ilyesmi, mert akkor nagyon gyorsan kifújnád a levegőt a tüdődből. Azt akarod, hogy ez éppen hogy csak megszólaljon ez a sz betű, viszont ahhoz egy ilyen folyamatos, egyenletes levegő szükséges. Tehát ez a dolog úgy néz ki, hogy az ember vesz egy levegőt, és ezt így fújja, ameddig tudja fújni. A stopper nem kötelező, azért lehet érdekes, mert hogyha látod, hogy még elsőre 18 másodpercig tudtad tartani, legközelebb meg már megy 22 másodpercig, akkor látod, hogy fejlődtél. És minél többet gyakorlod, annál tovább leszel képes tartani ezt a levegőt, közben miközben csinálod, figyeld a saját testednek a működését, a reakcióit, érezd, ahogy fogy a levegő a tüdődből, de ahogy te kontrollálod, hogy mennyire nyomod meg azt a levegőt, hogy kifelé jöjjön erősebben, vagy kevésbé erősen, és akkor több ideig tud jönni az a levegő, mint hogy gyorsan elfújod. Ez egy nagyon egyszerű gyakorlása ennek a dolognak. Második dolog, amit meg kell tanulni, az a támasz. A támasz az ugyanolyan elengedhetetlen az énekléshez, mint a levegő. Én a támaszt úgy szoktam magyarázni, hogy az olyan, mint amikor megijedünk. Képzeld el azt a szituációt, hogy sétálsz az utcán, befordulsz a sarkon, és ott áll egy oroszlán. Hát én tudja, hogy összetojnám magam, de hogy ijed meg, ugye ilyenkor az ember? Ez egy olyan reflex, ami nagyjából ugyanúgy működik mindannyiunknál. Ugye az ember vesz ilyenkor egy éles, gyors levegőt, és bent tartja. És tartja, és tartja, és a rekeszizom az, ami ilyenkor tart, ami nem engedi, hogy kifújjuk a levegőt. És a levegőt csak akkor fújjuk ki, amikor a veszély elmúlt. Ez a támasz. Amikor énekelünk, akkor pontosan ugyanezt történik, hogy veszünk egy levegőt, csak ott mondjuk nem egy ilyen felületes, nagyon gyors levegőt kéne venni, hanem, mint mondtam korábban, egy ilyen mélyebb, egészen mélyre vett levegőt. Utána jön ez az ijegység féle támasz, és utána ez addig tart, amíg az a sor tart. Ameddig nekem énekelni kell, amíg az utolsó hangot ki nem adom abban a sorban, vagy amíg az adott szakasz tart. És akkor engedem csak el, és utána megint egy levegő, megint bent tartom, és megint azzal énekelek, azzal a levegőoszloppal, amit ott tartok, azzal a támasszal. Ez egy rendkívül fontos dolog, mert, mint mondtam, a levegőoszlop az teljesen elengedhetetlen az énekléshez. Ez a levegőoszlop fogja
stabilan tartani a hangunkat. Ettől tudok erősen énekelni, ettől tudok hangosan énekelni, de ettől tudok hihetetlen piánót is énekelni, tehát nagyon-nagyon halkan énekelni, mert a támasz az, ami segít nekünk abban, hogy hogyan kontrolláljuk a levegőt, amit kifújunk. Ezt is lehet egyébként ezzel az S hangzóval akár gyakorolni, hogy már megvan ez a támaszunk, és akkor próbáljuk minél tovább tartani ezt a bizonyos S hangzót. És egyébként azok a gyakorlatok nagyon jók általában a rekesz edzésére, amikben például H betűk vannak. A H betűt azt úgy képezzük, ugye, hogy elég sok levegőt fújjunk ki. Ha, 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 ez marha sok levegő. És ezek a típusú gyakorlatok, amiben sok ha, ha, ha van, ez nagyon jó a rekesznek, mert itt folyamatosan mozog, és folyamatosan edzésben van. Úgyhogy mindenféle olyan, hogy ha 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 ha, bármilyen dallammal, teljesen mindegy, csak ha-ha-hák legyenek, és legyen viszonylag gyors. Ebből, hogyha az ember csinál 1-2 percnyit, akkor már meg fogja érezni, hogy fú, bakker, azért ez rendesen megedzi a rekeszizmomat, és ez is olyan, hogy minél többet gyakorlod, annál erősebb lesz. Következő dolog az az intonáció. Az intonáció az gyakorlatilag a pontos, tiszta éneklést jelenti. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ugye egy adott hang az egy adott frekvencián van. Tehát mondjuk az egyvonalas A hangnak ugye a 440 Hz a frekvenciája. Ez azt jelenti, hogy a 440 Hz-et kell megénekelni ahhoz, hogy egy pontos A hangot kapjunk. Persze az ember nem úgy énekel, hogy herceket számolgat a fejében, mert hogy erre képtelenek vagyunk. De az a dolog lényege, csak azt próbálom érzékeltetni, hogyha én csak alá énekelek egy kicsit a 440 Hz alá, ami mondjuk 435 Hz, akkor nem érem el igazából az A hangot. De hogyha 445 Hz-et énekelek, akkor meg az A hang fölött vagyok. Tehát, hogy nekem az A hangot kell elérnem, ami a 440 Hz. A pontos intonáció azt jelenti, hogy én képes vagyok azonnal megfogni azt a 440 Hz-et. Ennek ugye mi a feltétele? Hát egyrészt a hallás. Zenei hallás nélkül énekelni nem lehet. Sajnos ez nem adatott meg mindenkinek, akinek nincs. Lehet fejleszteni valamilyen szinten, de ha nagyon nincs, akkor valószínűleg nem érdemes időt és energiát ölni vele, mert nem lesznek valódi sikerélmények. Úgyhogy ehhez a zenei hallás elengedhetetlen. Viszont ismerek olyat, akinek abszolút hallása van, és ettől még nem intonál tisztán, mert ez még önmagában nem elég. Ez gyakorlás kérdése. A hangnak meg kell szoknia ezeket a lépéseket. Meg kell szoknia, hogy hova pozícionálja azt a hangot, mielőtt kiadja. De az agyunk végzi ezeket a kis nüansznyi mozdulatokat és pozícionálásokat, ahhoz mérten, hogy mondjuk az a hang, amit ki akarok énekelni, az milyen mélyen van, vagy milyen magasan van. Ez gyakorlás. Érdemes mindenféle ilyen hangközöket próbálgatni, mondjuk, hogy az ember először csak azt próbál énekelgetni, hogy do, ré, do, aztán mondjuk már megpróbálom továbbvinni. Do, ré, mi, ré, do. És én hiába mondom a megfelelő szavakat, de ha én azt éneklem, hogy do, ré, mi, ré, do, mondjuk, akkor az nem mi. Akkor én nagyon csúnyán alulintonáltam azt a mi hangot, és hiába mondtam mit, attól az még nem hangzott minek. Ez a dolog lényege, hogy minél pontosabban próbálja az ember azokat a hangközöket megénekelni. Ezt nagyon sokat lehet gyakorolni, van milliós skála, meg lehet egyszerűen csak hangközöket próbálgatni, hogy do, szó, do, bárhogy lehet, ezt kell nagyon sokat gyakorolni. És egyszerűen az embernek a hangja hozzászokik ahhoz, hogy milyen mozdulatsort kell belül elvégeznie ahhoz, hogy utána nekem a megfelelő hang szólaljon meg. A pontos intonációhoz is elengedhetetlen a támasz, meg a jó levegő, mert ha nincsen támaszom, akkor pontosan énekelni marha nehéz, mert nincsen stabil levegőoszlopom, és az lesz belőle, hogy do, ré, do, do, ez lesz belőle. Míg do, ré, do, tehát, hogy hatalmas a kettő között a különbség. Úgyhogy ez egy rettenetesen fontos dolog.
az, hogy valaki tisztán énekel, az nem valami extra, hanem az alap kellene, hogy legyen minden énekesnél. Úgyhogy aki még nem énekel tisztán, az gyakoroljon többet. A következő, azaz 4. dolog, az az énektechnika. Mit értek azon, hogy énektechnika? Azt értem ezen, hogy egy adott hangot egyébként nagyon sokféleképpen ki lehet adni. Mondjuk ott van az a hang, hogy ezt én kiadhatom levegős fejhangon. Kiadhatom klasszikus fejhangon. Kiadhatom kevésbé klasszikus fejhangon. Kiadhatom operás fejhangon. Kiadhatom mellhangon. És ez mind máshogy hangzik. Ezt az ember megtanulja, elsajátítja, hogy pontosan mit csinál, hova helyezi a hangját. Hiszen a hangunk az úgy működik, hogy valamiféle regiszterbe beküldjük, és az a regiszter fog neki egy színt adni. És egész más színe van egy mellhangnak, ami egy ilyen dúsabb, testesebb, keményebb hang, mint egy lágy fejhangnak. És mind a kettőnek megvan a helye. Azért kell megtanulni ezt is, meg azt is, mert mindennek megvan a helye, és mindig megvan, hogy mit kell alkalmazni. És hogyha én elénekelek egy operát, amik általában magasabban vannak, és én azt így tolom mellhangon, mint süket a csengőt, akkor annak semmi köze nem lesz az operához, ellenben, ha elénekelek egy Dua Lipát úgy, mintha opera lenne, akkor annak meg semmi köze nem lesz a pop zenéhez. Tehát, hogy ezeket mindig a helyén kell kezelni, de azért kell megtanulni mindegyikféle hangképzést, hogy az ember tudja, hogy most ezt fogom alkalmazni, most meg azt fogom alkalmazni. Akár egy dalon belül is lehet több dolgot alkalmazni, csak ez legyen tudatos, akkor ez jól fog működni. Tehát, hogy a hangképzés az azt jelenti, hogy megtanulom igazából, hogy hogyan kell használni a hangomat, és az nem valami esetleges dolog, hogy hát ma így jött ki, ma így sikerült, hanem én pontosan tudom, hogy mit csinálok, hova helyezem a hangomat, milyen színen akarom megszólaltatni, milyen erőt akarok adni neki, milyen hangulatot akarok kifejezni azzal a hanggal. Ez a hangképzés. Ezt tanártól lehet megtanulni. Meg lehet nézni nagyon sok YouTube videót ezzel kapcsolatban, és biztos lehet azokból is sok mindent tanulni, de az a baj, hogy amíg az ember kezdő, és nincs kontrollja a saját hangja fölött, a saját teljesítménye fölött, addig nem tudja megmondani, hogy jó, most igazából azt csináltam, amit kellett, vagy nem azt csináltam, amit kellett. Ezért kell mindig egy tanár, aki viszont meg tudja neked mondani, hogy jól csinálod-e, vagy sem. Az 5. dolog pedig ugye maga az érzelem kifejezés. A zene az egy művészeti ág, és egy önkifejező, illetve érzelem kifejező eszköz, tehát nekem lehet a legcsodálatosabb, fantasztikusabb technikám is, és a csillagokat is leénekelhetem az égről, hogyha éneklés közben arra gondolok, hogy mit fogok enni vacsorára, akkor nem valószínű, hogy a mondani valója a dalnak átmegy a közönség számára, mert ha én magam nem élem át, akkor hogy tudnám önmagamon keresztül közvetíteni az embereknek. Tehát, hogy ez már egy másik dolog, ez egy ilyen kifejező eszköz. Nem nagyon szeretem azt, tudom, hogy ezt rengeteg profi csinálja, ettől függetlenül én ezt egy hibás dolognak tartom, hogy behunják a szemüket énekléskor. Én jártam színész iskolába, és az első dolog, amit mondtak nekünk, az az volt, hogy ne hunjuk be a szemünket. Se ha prózai színészetről van szó, se akkor, hogyha musicalről van szó, és énekelve színészkedünk, mert azzal elzárunk egy olyan csatornát, ami nagyon fontos lenne a kifejezéshez. Nem véletlenül mondják, hogy a szem a lélek tükre, mert azon látszik. Ha szomorúak vagyunk, ha dühösek vagyunk, ha félünk, ha boldogok vagyunk, ez mind látszik a szemünkön. Ezt a csatornát totálisan kiiktatjuk, hogyha behunjuk a szemünket. Lehet, hogy azért csinálják
sokan, mert nagyon beleérték magukat a dalba, vagy pedig sokan lámpaláz miatt, azzal, hogy beonják a szemüket, nem érzékelik többé a közönséget, és így könnyebb nekik előadni, mert nem olyan idegesek, de ez nem egy jó út, én ezért ezt nem javaslom senkinek. Akkor sem, ha profiktól is látjátok. Még ők is tévedhetnek bizonyos dolgokban. Úgyhogy szerintem először is nyitott szemmel énekeljetek, bármi is az a dal. Most, ha van egy-egy pillanat, amikor behunytad a szemed, akkor semmi baj, csak ne legyenek hosszú másodpercek, vagy akár percek, amik te nem nyitott ki a szemed. Illetve nyilván az embernek a mimikája, a testtartása, a gesztusai is mind magukért beszélnek. Ha az ember valami szomorú dologról énekel, akkor nem fog ilyen nagy, büszke tartással így énekelni, hogy hollári hó, mert amikor az ember szomorú, vagy megbántott, vagy mit tudom én, akkor biztos, hogy van benne egy ilyen érzés, egy ilyen összetörtség, és akkor ennek látszania kell az ember testtartásán. Nyilván értelmezhető keretek között, tehát most ne így énekelj, mert így nagyon rossz lesz énekelni, de hogy látszik az ember testén, hogy mi az érzés, amit ő közvetíteni akar. Érdemes ezért esetleg tükör előtt gyakorolni, ahol látod, hogy milyen a testtartásod, az a mimikádon, látszik-e, hogy mit gondolsz, vagy egy ilyen póker arcod van, az nem annyira szerencsés. Mindezek mellett, ami természetesen elengedhetetlen, az az, hogy érzelmileg te magad is tudsz kapcsolódni azzal a dallal. Hiába van egy dal, ami éppen nagyon menő, vagy úgy nagyon tetszik a dallama, de ha nem tudsz vele kapcsolódni, hogyha nem indít el benned valamilyen érzéseket vagy gondolatokat, akkor inkább ne énekeld el, mert akkor az a dal nem lesz a te dalod. Az lesz a te dalod, amivel tudsz kapcsolódni, amihez hasonlót már te magad is átéltél, vagy egyszerűen csak van benned annyi empátia, hogy bele tudod képzelni magad egy olyan szituációba, és elindulnak benned érzések, gondolatok, amiket aztán tudsz majd közvetíteni. Mert ha nincs mögötte semmilyen érzés vagy gondolat, akkor nem tudsz mit közvetíteni. És az embereket nem az érdekli, hogy te tökéletesen elénekelj egy dalt, amit, hogyha pontoznánk, akkor azt a hangot is elérted, meg azt is, az a hajlítás gyönyörű volt, és akkor mit tudom én, hogy megkapod rá a 100 pontot, de egyébként nem mondtál semmit. Tehát, hogy érzelmileg vagy gondolatilag a világon semmit nem fejeztél ki, az nem jó. Úgyhogy mindig olyan dalokat válasz, ami számodra jelent valamit, ami neked előhoz egy boldog emléket, egy szomorú emléket, egy fájdalmas, egy akármilyen mérges emléket, teljesen mindegy, de te tudj vele kapcsolódni. Nagyon tipikus dolog például, sokszor van, hogy színészek énekelnek, de olyan színészek, akik mondjuk tudnak valamennyire énekelni, de még sosem tanultak úgy igazából hangképzést, tehát hogy a technikájuk nem tökéletes, közel sem. De sokszor van, hogy annak ellenére, hogy hallom az összes technikai hibát, amit elkövet, mégis annyira magával tud vinni a dal, mert pont azért, mert színészek, és jól értenek az érzelem közvetítéshez, ezért mégis működik a dal. És nem érdekel, hogy hamis volt, meg nem érdekel, hogy olyan volt, amilyen, de közben megkaptam azokat az érzéseket, amiket meg kellett kapnom. Úgyhogy nem akarom azt mondani, hogy ez fontosabb, mint a technika, mert én hiszek a technikában, és egy énekes vagyok, és hiszek benne, hogy tanulj meg a lehetőségekhez képest a legjobban énekelni. Sose feledkezz meg arról, hogy egy dalnak akármilyen szép dallama is van, az egy történet. Annak van egy szövege, ami el akar mondani valamit, és neked a szöveg az igazán fontos. A szöveg lesz az, ami az egésznek az érzelmeit fogja megmagyarázni, és a gondolatait. És ha ez a szöveg semmit sem jelent, akkor nem fogod tudni jól előadni. Ha jelent valamit, akkor pedig valószínűleg jól elő fogod tudni adni. Ezt akartam mondani. Még egy ilyen plusz dolog, amit én ehhez hozzátennék, erről fogok majd bővebben beszélni egy másik videóban, de könyörögve kérek mindenkit, aki valami gyors dalt énekel, ami alapvetően bulira csábítja az embereket, hogy ne álljatok egyet.
könyörögve kérek mindenkit, hogy ne ilyen vigyázállásban legyen előadva egy bulidal, mert attól a bocsánat, közönségnek nem annyira fog megjönni a bugi a lábába, hogyha te egyébként vigyázz, mint akit odaszögeztek. Tehát én azt is értem, hogy nem mindenki táncos lábú, de egy minimális jobbra egy, balra egy, az azt gondolom, hogy bárkinek megy, mert ezek csak jobbra-balra lépegetések, vagy legalább csípőből így jobbra-balra billegél, valami minimális dolog történjen. Mert amikor én azt látom, hogy valaki csak áll a színpadon, vigyázállásban, és akkor próbál valami gyors dalt énekelni, akkor én kitérek a hitemből. Jó? Úgyhogy ennyi voltam mára. Hogyha tetszett, amit hallottál, akkor kezdj el követni, írhatsz kommentet arról, hogy mit gondoltál, feltehetsz nekem kérdést, és hogyha szeretnél esetleg énekkórára járni, akkor írj, és felvesszük a kapcsolatot, megbeszéljük a részleteket. Úgyhogy további szép estét!